Sziasztok! Eljött a várva várt 1v1. Leteszteljük, hogy ki a jobb, mi a jobb. Én jobb vagyok. Tehát Csaba FC, vagy CFC Sanyi. Be is hívom. 5 pontig fogunk menni. Persze lesznek még így közösen 1v1-ek. Majd lesz, amikor valamelyik nézőmmel is 1v1-ezek, majd kisorsolom. Jó. Gyerünk! Nem szabad megtörni. Lesznek még közöttünk más 1v1-ek is, különböző 1v1-ek is. Ez az első így 1v1-ben. Na, Lézer Tracer az első. Júj. Júj, halk is le a hangot a játék. Tényleg, várja. Jó, így. Ha nem boxolnak addig. Nem. Jó, már lealkítottam. Mi a... Hát bakker. Ja. 1-0 CFC Sanyinak. Amióta átmentem a CFC-re magam, mondjuk egyik se tudtak elvenni, de most már végre jobban tudok 0-1. nézni, meg ezzel a Tetris-es izével. Amúgy írjátok le kommentben, hogy melyik jobb, box vagy Tetris. Igen. Tetris-es. Az a nem Tetris Emos, hanem Dodge Emos, vagy nem tudom mi a neve, de Tetrisnek hívjuk. Tosztablokk. Közben lézerdes, nice. Amelyik nem annyira jó, mert úgy szokott elvenni a csavitok. Ja. Amúgy nincs, alig nem laggolok Én véletlenül. még nem jöttem bele a játékba, az baj. Eltalál. Szia! Mi? Jó. Az lista. De mekkorát itt? Eltalálom a boxszal. Nagyon jó. Én igazából csak túlélni akarok. Ne! 0-2! Ha így folytatod, Csabi, akkor gyorsan vége lesz ennek a videónak. Hát ez gyorsan. Össze kell szednem magam. Két. Gyerünk. 5-0. Most nem tudom, hogy most te játszol rosszabbul, vagy én játszok jobban. Én játszok rosszabbul. Vagy Lézerdes! Még nem meleg, én még nem jöttem azt bele. hiszem, hogy majd nem bírok tetriszezni. Az jó lett volna. De az a jó, hogy még be van állítva a vészhelyzet esetére a box is. Lugás helyett. Ha? Én nem szeretek rúgni, ma olyan pontatlan vagyok vele. De már, 0-3! Tehát eddig ez Látszik az, 5 perces lesz a videó. Ezt kivágjuk. Ezt kivágjuk.
Laser tracer. 3-0. Bakker, ezt hoztam. Ah. Eskin! Baszki. Jobban tett. Most azt veszem észre magamon, hogy jobban tetszik ez. Szia! Nem beszarok. És Húzd már! erősebb a Tetris. Nagy, sokkal. Jó, boxal megállítottam. Nem tudok előre menni. Gyorsabb. Sokkal gyorsabb. Eskin! De miért? De... Már... Jó! 1-3. No. Na végre van egy pontom. Bocsánat, hogy ilyen kusba vagyunk, csak hát koncentrálni kell azért. Azért. 1-3. Írjátok le kommentbe, hogy szerintetek ki a jobb. Ja, ki játszik jobban? Mert ez az 1v1, ez most... Na, ki játszik Amúgy jobban? lehet, hogy most holnap lejátszanák, akkor te meg 5-0-ra elvernél. Ja, tehát ez most... Na, Egy köbölt, most a skill. igen, na írjátok le gombatba, hogy szerintetek ki a jobb. Mert a tehetség az egy állapot, nem egy tulajdonság. Azt a kurva. Ekkorát kapott a gyerek. Ott a rugás! 2-3, ott a rugás! Jövök fel, mint a talajvíz, tesó. És nem, blogdes pálya is van, meg lávalán, csak ezeket adja. Beakadt elem. Látszik, hogy mennyire kreatív a Stumble Ja, Guys. kreatív a Stumble Guys. 4 pályából is csak 2-t használ fel. Na, blogdes! Jó, végre! Tik, létezik ilyen is? Ja. Ilyen jól fog játszani, aki a CFC nevet használja. Előnevet. Mert ha utónévnek használod CFC-t, az akkor balszerencsés lesz. Ha előnévnek, ha névelőnek, akkor meg szerencsés Jó, leszel. már maradj már nyelvtan, zseni. Előnév, bazd meg. Ez nem Jó van. az az mi? Én inkább itt betauntozok, mert Csomtazunk, mint a hülye. ja, amúgy 1v1-ben én nem szoktam tauntozni, de én most megszegem. No. Oh! De Fogok halni. boxal jobban lehet. Az GG. Jó! Ó, 3-3! Na, ó, mégse lesz 5 perces. 3-3. Na, Ajaj. Jön fel az a baj. Most kell egy nagyobbat visszaütni, és akkor úgy. Ez a meccs. ha most valaki megnyeri, aranypontja van. Igen. Ja. Lézer, tracer. Na. Amúgy lávalendet biztos, hogy beállítja. Be van állítva, majd mindjárt megmutatom a nézőknek.
Ragást, azt ragd le. Én rugok. Hú, mekkora box! Mekkora box! 4-3 aranypont! Let's go! No. És megmutatom a nézőknek, hogy be van állítva. Itt van Blogdash. És be van állítva, látjátok. Tehát ott van. 4-3 aranypontom van. Ha ezt megnyerem, akkor vége. Megnyertem. Akkor ezt az 1v1-et most én nyertem. És videóban van Sanika, na! Lézert részed, és nem adja be a lávalendet. Új. Úgy izgulok, basz, meg remeg a kezem. Mennyi nem? Remeg a kezem. Dugd bele magad a lézerbe. Nagyon félek, tesó. Én is. Hát én nem, csak én izgulok, mert nekem... Hát én a győzelemtől félek amúgy most. Ne! Ne. Úgy izgulok. Ne, ő van hátrébb. És felkelek! Ne. Hú, jó, eldobta. Ne hagyd békén. Hagyjál békén. De És felkel! Jó! Ne. Úgy mi? 4-4! Hogy jött mi? Utolsó meccs! Most már biztosan. És az utolsó pálya. Úgy dobog a szívem. Na gyere be! Na! Utolsó meccs! Ne! Lézerves. Utálom ezt a pályát. Aj. De te jobb vagy ebbe, mint én. Te jobb vagy ebbe. Nagyjából ugyanolyan jók vagyunk. Igen, hát ez most is látszik. Tesó. Amúgy ez most a szerencsém múlik, hogy ki nyeri meg, mert... Majd meg. Én jobban tudok espézni, de a Sanyika okosabb, mint én. Hát a pályákon. Ja. Meghaltam. Jó! Easy win! Nem, amúgy nem easy win. Videóba első vinem Sanyika ellen, és először veszít Sanyika. De nem az, hogy valaki ellen, hanem ellenem veszít először. Most nem nyer, most én nyerek. Fú! Ilyet még egy visszavágót követő. Egy visszavágó, jó van, na. Ez a videó ennyi lett volna, írjátok le kommentbe, és hogy ki játszik jobban, és tényleg nem adta be a lávalent pályát, pedig még egyszer megmutatom, hogy be van állítva. Itt, igen. Úgyhogy, ja. Úgyhogy köszönöm szépen, ha itt voltatok. Sziasztok!